Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, előttem pedig egy Xiaomi doboz, amiből ugye a 17T nevű készülék bukkant fel, ami a Xiaomi friss és ropogós középkategóriás ajánlata, ami jóval hamarabb érkezett, mint számítottunk rá, mert ugye a T sorozatok eddig általában az ősz folyamán jöttek meg az európai piacra, de a Xiaomi felgyorsította a modellciklust, és most már ugye hivatalosan is bejelentették, és lehet is kapni, és ezzel kapcsolatban nyilván az első tudnivaló az, hogy mennyiért. Na most ennek van egy nagyon ütőképes magyarországi ára, ez 220 000 forint, vagyis olyan 600-650 euró az európai piacon, ami úgy nagyjából 10%-kal drágább, mint a tavalyi modell, de szerintünk ez 10%-kal biztos jobb, mint a tavalyi modell. Ráadásul, és ezt főleg ugye a magyar nézőknek mondom, a mi.com-on van egy kuponkód, aminek a segítségével még 25 000 forintot lehet spórolni, ez benne van a leírásban. Szóval az van, hogy nem lett sokkal drágább, mint a tavalyi készülék, miközben számos ponton fejlődött, és nekünk most nagyon az a benyomásunk, hogy ebben a memória drágulásos időszakban a Xiaomi 17T csak egy konszolidált áremelkedést kapott, ami miatt kifejezetten jó ajánlat az idei felhozatalban a többi konkurens középkategóriás telefon közül, vagy között, főleg azért, mert egy nagyon jól balanszolt, nagyon jól kiegyensúlyozott készülékről beszélünk, ami semmiben sem nyújt kifejezetten kiemelkedőt, de mindenben elég jó ahhoz, hogy egy tök jó társa legyen az embernek sok-sok éven keresztül, mert hogy a Xiaomi azt ígéri, hogy 4 főverzió frissítés fog majd jönni erre a készülékre, ami ugye Android 16-tal startolt, és 6 évig kap majd biztonsági frissítéseket is, szóval hosszú távra tervezhető vele az élet. Na, de nyilván a legfontosabb, hogy nézzük meg, hogy mit tud konkrétan. Na most az első dolog, ami talán szembeötlő, hogy mint annyi más kínai telefon, ez is sok ponton igyekszik hasonlítani az Apple iPhone-ra. Ez már rögtön ugye a kijelző sarkainak a lekerekítéséből is látszik, de alapvetően az mindenképpen pozitívum, hogy a kijelző méret az viszont valamelyest csökkent, mert most 6,59 hüvelykes, és miután meglehetősen vékonyak a kávák, ezért aztán ez egy egykezes telefon, vagyis nem kell hozzá két kéz, hanem kvázi szinte fogásváltás nélkül el lehet írni a kijelző minden pontját, szóval egy nagyon komfortos cucc, de mégsem túlságosan apró. Természetesen megvan az IP6869-es védelem, természetesen megvan tényleg a szokásos portok oldalt meg alul, ami azt jelenti, hogy a bekapcsoló gomba és a hangerőszabályzó teljesen jó helyre költözött, tehát könnyű őket elérni. Alul pedig ott van ugye a Type-C csatlakozó nyílása, ami viszont sajnos csak 2.0-ás, mellette 2 SIM-kártyát, nanoSIM-et tud fogadni a SIM-tárca, de természetesen eSIM programozására is van lehetőség, és alul van egy hangszóró, aminek a felső párja az ugye a beszéd hangszóróból képződik, tehát tud sztereóban szólni. A hang minőség kihangosítva azt mondhatjuk, hogy az átlagnál valamivel jobb, de hogyha 70-80% fölé nyomjuk a hangerőt, akkor már jelentősen veszít a minőségéből, és elkezd torzítani. Na, de kijelző. Ugye ez egy elég jó kijelző. Ugye a Full HD-nál valamivel nagyobb felbontású, AMOLED természetesen, 12 bites, és 120 Hz-es frissítésre képes, de nem LTPO, vagyis 120 és 90 és 60 között váltogat. Viszont az mindenképpen pozitívum, hogy ugye a Xiaomi azt mondja, hogy 3500 nites fénysűrűséget tud pontszerű felületen, és a mi műszerünk, ha nem is pontszerű, de egy relatív kis fehér nézet fekete háttéren, ezt a mi műszerünk 3410 nitesre mérte, ami azt jelenti, hogy nem hazudtak, szóval, hogy tényleg egy nagyon fényes kijelzőről van szó. Nincs rajta tükröződés gátló bevonat, viszont ennek ellenére is korrektül látható marad szikrázó napsütésben is, úgyhogy ezzel elégedettek vagyunk. Ugyanakkor viszont azt érdemes tudni, hogy csak egy virtuális közelségérzékelő szenzor van benne, ami ugye mindig egy kicsit ilyen necces, hogy ez most jó, nem jó, de nekünk a tesztidőszak alatt, ami most már egy heten állunk van a telefon, nem volt ezzel sem semmiféle problémánk. Egy apró problémám van csupán a kijelzővel, hogy az Always On funkció az maximum 10 másodpercig oké, és legközelebb akkor jön elő, hogyha megnyomkodod a kijelzőt, és akkor megint csak 10 másodpercig fog látszódni. Ez tipikus ilyen Xiaomi butaság, egyszerűen valamiért azt mondják, hogy hiába Always On, mégsem lesz Always On. A hardverünk kismértékben változott, ugye a tavalyi 15T-nek a hardvere egy Dimensity 8400 Ultra volt a MediaTek műhelyéből,
most is a MediaTek a beszállító, és idén pedig a Dimensity 8500 Ultra került bele, ami hát igazából ugyanaz, csak kicsit emeltek az órajelen. Gyakorlatilag annyit jelent ennél a 4 nanométeres megoldásnál, hogy néhány százalékkal nagyobb pontszámokat ér el mindenféle benchmarkokban. Ennél sokkal fontosabb, hogy sikerült megoldani a hőelvezetését, és ugye van benne egy ilyen ice loop rendszer, ami gyakorlatilag egy gőzkamerás megoldás, és nekünk az a tapasztalatunk, hogy ez meglehetősen jól sikerült. Direkt próbáltunk ilyen nagyon szivatós játékokat, mint a Genshin Impact, és 1 óra játék alatt is maximum langyos lett a készülékház. Nem tudok nektek viszont benchmark eredményeket mutogatni, mert ez ugye még a megjelenés előtt került hozzánk, és ilyenkor még a megjelenés előtti szoftverben a Xiaomi korlátozza az Antutu és a 3D Bench eredményeket, de a videó alá linkelt tesztben már benne lesznek azok az eredmények is, tehát ott a táblázatban, amiket ilyenkor szokás nálunk közéteni, abban megtaláljátok őket. A mindennapi használat során semmi döccenés, semmi akadás nem volt. Ugye van 12 GB RAM-unk, és ugye kétféle tárhely opció van, az olcsóbbik modell 256 GB-tal jön, a drágább 512-vel. Szóval, hogy korrekt, memóriabővítés nyilván nincs, jack csatlakozó nyilván nincs, de hát ezt már megszokhattuk. Viszont tényleg azt lehet mondani, hogy ez egy jól sikerült cucc így első blikre, és ha elkezded használni, akkor ez az érzésed, ez nem illan el, hanem hát azzal fog szembesülni, hogy miután ez egy Xiaomi telefon, ezért aztán nincsenek benne azok az idegesítő kretén reklámok, ami a Redmi meg a Poco telefonokban állandóan zavarja az embert, tehát egy reklámmentes, salammentes felületet kapunk. Számos ponton hajaz az iPhone-nak a megoldásaira a HyperOS, ugye, ami ezen rajta van, de összességében azért mégiscsak azon egy nagyon jól testre szabható rendszerről beszélünk, ami rengeteg apró kis extrát tud, osztott képernyős nézetet, lebegőlabdát, második asztalt, hogyha szeretnéd, minden social alkalmazásba be lehet jelentkezni 2 fiókkal, tehát hogy van egy csomó dolog, ami nagyon szeretünk benne, illetve amiben azt gondolom, hogy meglehetősen sokat fejlődött a Xiaomi, az 2 dolog, egyrészt a connectivity, tehát az összekapcsolhatósági rész, ami hát nyilván abból fakad, hogy nem csak Xiaomi és Xiaomi között mehet adatcsere, hanem Windowsos, meg Mac-es, meg iPhone-os eszközökre is teljesen jól működik a kommunikáció, szóval ilyen szempontból nagyon oda tették magunkat. A másik, amit szeretünk, hogy kifejezetten jól fejlődik az AI eszköztár is, mert annak ellenére, hogy nincs így nagyon az arcodba tolva, meg nincs annyira nagy dobra verve, meg nincs neki külön gomb, meg ilyen hasonlók, de ennek ellenére azok az AI funkciók, amik ugye nyelvi modelleken alapszanak, nem tudom, diktafonnak a magyar leírata, vagy hívásfordítás, weboldalak összegzése, azok mind működnek magyar nyelven is, és hát ugye rengeteg számos kisebb nyelven is, és például a hívás közbeni fordítás az kifejezetten jól működött magyar-angol között, ezt kipróbáltuk a Virág Danival, és abszolút elégedettek voltunk, és természetesen megvannak a vizuális AI trükkök is, tehát a képeknek valamelyest a szerkesztése is megy. Abban egyébként vannak talán ügyesebb megoldások, de ami nyelvi csomagot igényel, azokat a Xiaomi nagyon magas szinten valósítja meg, segít neked átformázni egy szöveget, hogyha gépelsz, tehát hogy tényleg tök sok minden benne van, és nincs nagyon így az előtérbe tolva, de ha szükséged van rá, akkor ott lesz, és hát természetesen ugye a Gemini-nak a komplet eszköztára is rajta van. A szoftverben nincsenek alapvetően nagyon sok kéretlen alkalmazás, azért egy pár ilyen közösségi médiás izét fölraktak rá, ezeket lehet törölni, hogyha szeretnéd. Valamint, hát ugye van valamennyi duplikáció, mert van a Google-féle fájlkezelő is, meg a Xiaomi-féle fájlkezelő is, zenelejátszóból is 2 lesz, tehát hogy ez a redundancia, ez továbbra is megvan a HyperOS-nél. Nyilván abból fakad, hogy ugye a Google szereti, vagy hát el is várja, hogy a komplet szoftvercsomagot föltegyék egy androidos telefonra, de a Xiaomi meg azt gondolja, hogy neki vannak jobb megoldásai, amiket szeretné, hogyha az ügyfelei jobban használnának, szóval inkább rajta van mind a 2, aztán te majd eldöntöd, melyiket szeretnéd használni, de hogy összességében a rendszer logikája, működése, felépítése mostanra már azért eléggé kicsiszolt lett. Ugye döcögött ez a MIUI még annak idején, meg volt benne sok redundancia, duplikáció és katyvasz, de mostanra így a HyperOS kapcsán azt tudom mondani, hogy ez már egy korrektül összeszedett kezelőfelület, ami teljesen átlátható, abszolút személyre szabható, és a mindennapok során is korrektül működik. Na, de hát ugye sokakat az érdekel, hogy mit tud a kamerarendszer, és itt hát az a helyzet, hogy az árszinthez képest, abban a kategóriában, amiben az a telefon versenyez, ez egy nagyon ütőképes kamera. Kezdem a selfie kamerával, mert az a legkevésbé ütőképes, ez egy 32 megapixeles fix fókuszos egység, hát szomorú, hogy csak fix fókusz tud, ráadásul nem is tud kisebb méretben fotózni, csak 32 megapixelben, ami masszív túlzás, és nem is lesznek annyira jók a képeid.
Az önvideókra ugyanez mondható, tehát 4K-ban lehet vele selfie videót csinálni, de az autofókusz hiánya miatt azért van bizonyos bizonytalanság, főleg esti környezetben, de hogy összességében azt mondom, hogy ez elmegy kategória. A hátapon viszont van nekünk hát összesen 3 szenzorunk, 50 megapixeles a főkamera, 50 megapixeles az 5-szörös optikai zoomra alkalmas telis szenzorunk, és 12 megapixeles az ultraszélesünk. Ez azt jelenti, hogy az ultraszéleshez nem nagyon piszkáltak, a főkamera jobb lett, mint volt, és a zoom szenzor az mindenképpen jobb lett, mint volt, mert ugye korábban csak 2-szeres volt, most 5-szörösre húzták, és ez igazából egy releváns döntés volt abból a szempontból, hogy miután a főkamera elég jó, ezért aztán a 2-szeres zoomot le tudja szenzorzoommal, és még az is elég jó lesz. Vagyis ez azt jelenti, hogy ha nappal használod a telefont, akkor a főkamerával teljesen jó képeket lehet csinálni. 50 megapixelbe felesleges fotózni, ott már vannak képhibák, de ha a 12,5 megapixelre bindelt képeket nézegeted, akkor nappal meg este is korrekt a vonalélesség, rendben van a rajzolat, nincs túltolva az zajszűrés, nincsenek kifejezetten zavaró hibák rajta, szóval, hogy úgy oké. Ami lehetne változtatni, ugye egyrészt van a Leica miatt 2 színséma, az Authentic és a Vibrant, mi szerintünk a Vibrant az egy kicsit jobb, másrészt pedig, mintha egy picit túlexponálna minden körülmények között a kamera, szóval érdemes egy picit lejjebb venni a fényértéket, de ez oké. És hát természetesen a szoftver biztosít nekünk mindenféle extra funkciót, tehát nyersfájlokat is tudsz vele csinálni, úgyhogy ilyen szempontból korrekt. A zoom szenzor ugye 5-szörös értéknél nappal meglepően korrekt, és ami ennél is meglepőbb, hogy este sem jön zavarba, nagyon sötétnek kell ahhoz lennie, hogy problémád legyen a zoom szenzorral, tehát érdemes este is zoom fotókat csinálni, mert egyáltalán nem rossz. Persze meg lehet izzasztani, meg el lehet rontani, de ahhoz képest, hogy mennyibe kerül, az képest egy nagyon korrekt is lencsét kapott, és egy nagyon jó algoritmus mögé. Az ultraszéles kamera, hát nem mondom, hogy egy gyenge láncszem, de a másik kettőhöz képest valamelyest elmarad, nappal még oké, este azért már kijönnek a hibák, ez egy gyengébb szenzor, láthatóan erre került a legkevesebb fókusz, meg hát ugye valamivel el kell adni a nem T Xiaomi-kat is, úgyhogy nem véletlenül az így alakult, de ugye a kamera trió az fotózás szempontjából igazából oké, videózás szempontjából felemás a helyzet. A 4K 60-at csak a főkamera és a zoom szenzor tud, 4K 30-at tud az ultraszéles, vagyis hogyha te szeretnél váltogatni menet közben mind a 3 szenzor között, akkor 4K 30-ban leszel szíves videózni. Ugye optikai stabilizáció van a főkamera és a zoom kamera mögött is, utóbbinál meglehetősen jól működik, de a főkamera sem volt szégyen természetesen. És hát amikor szenzorok között váltasz, akkor van egy kis megdöccenés, ha az előlapról a hátlapra váltasz, akkor egy jóval nagyobb megdöccenés van. Nyilván ez alapvetően hardveres korlát, az nincs folyamatosan bekapcsolva, ezért aztán be kell kapcsolni külön azt a kamerát, amikor váltasz, úgyhogy az nem bírja el a vas, de egyébként azt mondom, hogy rendben vagyunk, és nappal minden 3 kamerával igazából jó videókat tudsz csinálni, nem kiváló, nem kiemelkedő, de azért úgy rendben van. Este pedig a főkamera és még a zoom kamera is elég jó, ha nem mozogsz. Mert az van, hogy ha elkezdesz egy kicsit mozogni, akkor a szemből érkező fényforrások nagyon megzavarják az algoritmust, és hullámozni kezd a fókusz. Tehát ilyen szempontból azért még lehetett volna rajta dolgozni. Az ultraszéles kamerával pedig hát főleg csak nappal videózzunk, este azért ott látszik, hogy vannak bizonyos korlátok, és nem lesz olyan jó a képminőség, mint szeretnéd, de azt mondom összességében oké. Ráadásul ugye hát tudsz log videókat is készíteni, és az élőképre rá tudsz húzni mindenféle lutokat, egy csomó benne van a telefonban gyárilag, tehát ugye tudsz te is rátölteni egy párat. Ezeket nem lootolja meg a nyers fájlokat menet közben, csak megmutatja, milyen lenne, ha megcsinálnád, de utána, amikor kész van a log videód, akkor magán a telefonon is tudsz hozzá választani egy lootot, és elszöszöl vele, és aztán csinál belőle egy olyan felvételt, amilyet szeretnél. Na, akkumulátor. Hát itt az van, hogy ez nem egy vastag telefon, tényleg. Ennek ellenére 6500 mAh benne az akkumulátor, ami egy korrekt érték manapság, viszont nem fogyaszt keveset, ami azt jelenti, hogy nekünk ilyen 8 órányi kijelzőidő jött ki belőle aktív használat mellett, de egy napot biztos, hogy kibír, takarékos használattal 2 is. Amikor meg tölteni kell, akkor ugye azon, hogy van a Xiaomi-nak saját Hypercharge megoldása 90 watton, de PD 3.0-ás töltőfejjel 50 wattos tempóval lehet tölteni, ami nem annyira nagyon sok. Nekünk az a tapasztalatunk, hogy fél óra alatt belemegy 67% a telepbe, ez egyébként tökre rendben van,
Vezeték nélküli töltés viszont ebben a modellben nincsen, azt nyilván a Pro verzióhoz tartogatta a Xiaomi. Na, viszont összegezzünk. A helyzet az, hogy itt van egy nagyon jól eltalált középkategóriás telefon, ami nem akarja megváltani a világot semmilyen funkció kapcsán, de azt, amit a kezedbe ad, azt jó minőségbe hozza. Nem ez lesz a legjobb kamerás telefon, nem ez lesz a legjobb kijelzős telefon, nem ez lesz a legjobb üzemidőjű telefon, nem ez a telefon fog a leggyorsabban tölteni, de egyébként azt kell mondjam, hogy mindenben hoz egy nagyon jó átlagot, és összességében semmi olyan része nincsen, ami miatt kifejezetten panaszkodhatnál. Nekem is relatív kevés kritikám van ezen az árszinten, ugye a 2.0-as Type-C portot azt örültem volna, hogy a 3.2-es, illetve hát a vezeték nélküli töltés nekem speciál hiányzik, de ez teljesen egyéni preferencia, de azt mondom, hogy aki egy ilyen hosszú távra keres egy megbízható középkategóriás jószágot, fontos neki, hogy azért ne legyen benne egy hitvány kamera, szereti, hogyha jó minőségű a kijelző, és hogyha jó az üzemidő is, igazából a Xiaomi 17T ezeknek az elvárásoknak teljes mértékben megfelel, és egy nagyon jól eltalált árazással, egy nagyon jól kiegyensúlyozott szolgáltatáskínálattal, egy kifejezetten életképes vétele az idei mezőny középkategóriás felhozatalának, szóval azt mondom, hogy ez jól sikerült. Annyira jól sikerült egyébként, hogy nekünk ugye az írásos tesztünk is készen van már a mobilarena.hu-n, betettem a leírásba, egyébként meg tudjátok kattintani, és annak a tesztnek a végén van egy ajánlott plecsni, amit relatív ritkán osztogatunk. Szóval most az a benyomásom, hogy a Xiaomi 17T az egy jól sikerült telefon lett. Ha szeretném még hasonló videókat látni, mert ezt valamiért hasznosnak találtad, és még nem vagy feliratkozva valamilyen érthetetlen okból, akkor itt az óriási lehetőség, hogy a körülöttem levő gombokat megnyomd, és akkor fel leszed iratkozva. Ha már eddig is feliratkozott állapotban voltál, és úgy nézted ezt a videót, akkor nagyon szépen köszönöm a belém vetett bizalmat, igyekszem meghálálni, és nagyon hamarosan találkozunk egy következő videóban, ami hát talán nem erről kell meglepetést, a 17T Pro-ról fog szólni. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!